Sziasztok! Ez itt az Egy Lány Élete csatorna, és szeretnék bemutatkozni nektek. A nevem Magyar Kréta, 11 éves vagyok, iskolába járok, 5. osztályos vagyok, nagyon szeretem a videózást, TikTokom is van, Instagramom is, lájkom is, kiírtam a picihez neveimet, megtalálhattok, és nagyon örülnék neki, hogyha bekövetnétek meg mindent, de én nem azért csinálom, hanem mert élvezem. Na igen, és akkor tovább mondom, a kedvenc színem a kék és a lila és a fekete. Nagyon-nagyon szeretem a testnevelés órát, az a kedvenc tantárgyam, a tesi. Én nemrég lettem szemüveges, és nagyon jól látok vele távolra, mivel távolra kell, igen. És ja, ennyi lenne az én kis bemutatkozó videóm. Örültem, hogyha megnéztétek. Ez nagyon gyenge videó, ez csak egy bemutatkozó videó, és ezt magán a YouTube-on veszem fel, szóval ne haragudjatok. A következő az már egy rendes videó lesz. Ha akarjátok, akkor lesz egy szoba bemutató. Örültem, hogy bemutatkozhattam, örülök, hogy van ilyen csatornám, és örülök, hogyha szeretni fogtok engem, mert én a rajongóimat nagyon fogom szeretni, ezt tanuljátok meg. Szóval, hogy feliratkozol, én 20 feliratkozóig minden feliratkozót feliratkozok, minden feliratkozónak visszairatkozok, és ja, örülök, hogyha megnézted ezt a videót, ha tetszett, nyomj egy lájkot, ha van ötleted videóhoz, írj kommentbe, na akkor ennyi lett volna. Sziasztok!